Ősz vagyok már, vén vagyok már, a hamut is mamunak mondom. Szuper Tóni a szép leányom, segíthetne a gondon, de nem akar férjhez menni. Nem akarok férjhez menni. Átadnám a koronám, csak lenne végre unokám. De Szuper Tóni a szép leányom, hisztéria rabja. Kárba víz a birodalom, ha csak azt hajtogatja, hogy nem akar férjhez menni. Nem akarok férjhez menni. A délcekkérők sorban állnak, engem korba sújt a bánat. Ha enyém lesz a királylány, nem szárad ki a torkom. A borspince ajkulcsát a szívem fölött hordom. De nem akar férjhez menni. Nem akarok férjhez menni. A fele királyság csábító, a lakodalom satárító. Megdelejeztük, megköpölyöztük, megpróbáltunk mindent. Hipnotizáltuk, megdögönyöztük, a lelkem meg se billent. Nem akar férjhez menni. Nem akarok férjhez menni. Félig döglött macska farka, unikornis darál szarva. Nem akarok férjhez menni. Nem akarok férjhez menni. Ráolvasás mágia, enkefalográfia. Nem akarok férjhez menni. Nem akarok férjhez menni. Félig döglött macska farka, unikornis darál szarva. Ráolvasás mágia. Nem akarok férjhez menni. Nem akarok férjhez menni. Elég! Nem bírom tovább! Vigyétek ki Szuper Tóniát! Micsoda szégyen ősz fejemre! Kedves Dr. Plágium, meg tudod gyógyítani az én egyetlen kislányom, gyönyörűséges Szuper Tóniám? Most, amikor a csillagok bonyolult állása miatt nehéz kiszámítani az aspektusok, konjunkciók, periódusok, relációk. Egy kukkot sem értek az egészből. Szóval, még egy kis pénz kellene. Már megint pénz? Új gyógymóddal próbálkozunk, gyémántokat porrázúzunk, belőle tablettát gyúrunk. Belcanto herceg kér bebocsátást. Jaj, nekem ismét egy kérő? Üdvözlünk téged, patológia bölcs királya! Légy üdvözölve te is, Belcanto herceg. Társadban kit tisztelhetünk? Vibrátóval együtt nőttünk fel, és hű társam jóban, rosszban. Vibrátó vagyok. Költő és műstoppoló. Úgy hírlik, férjhez adnád leányodat. Valóban férjhez adnám, csak szóval a lányom kicsit gyengélkedik. Akkor nem is láthatom őt. De van nálam egy fénykép. Nesze. Istenem, milyen gyönyörű. Mutatós a kicsike. Megkérhetném, uram, hogy ne csámcsogjon a fülembe? Mi? Ja, ez magánügy, különben is a csirkecomb csak csámcsogva jó. Még be sem mutattam az urakat egymásnak. Effekt grófja vagyok, régi nemesi család. Pardon, én meg affekt grófja vagyok, még régebbi nemesi család. Effekt és affekt urak szintén leánykérőbe jöttek. És a király kisasszony választott már? Bárcsak ilyen egyszerű volna. Kislányomat Szuper Tóniát furcsa titokzatos betegség támadta meg. Szörnyű hisztériás rohamai vannak. Mióta megmondtam neki, férjhez kell adnom. Én megöregedtem, gondoltam, egy becsületes, bátor férjet keresek neki. Pardon, de Szuper Tónia csak öljön, topolyzékol. Azt visítozza, hogy nem akarod férjhez menni, hogy nem akarod férjhez menni. Bizony, ha felmegy benne a pumpa, csíkok ravagdossa a legszebb ruháit, és zöld pöttyöket mázol a rózsaszín tapétára. Kicseréltettem lemosható tapétára felső. Köszönöm, Dr. Plágium, te vagy az egyetlen reménységem. Látta más doktor is a beteget? Minek azt, kedves Belcanto? Járt erre egy-két sarlatán, kuruzsló. Pedig szegény kis húgomat, melankóliát is egy vándororvos gyógyította meg. A neve Dr. Placebo. Mi az, Dr. Plágium?
Talán ismered őt? Dr. Placebo jelenleg a királyi börtönben tartózkodik. Börtönben? Felségsértés címén zártuk be. Engem sértett meg, nem emlékszem. De bizony felség. Elbeszélgetett a király kisasszonnyal, aztán nem áttallotta azt mondani, hogy szupertóniát meggyógyítaná valami közönséges kék habos torta. Na, hát ez tényleg feláborító. Még hogy az én lányomat egy vacak habos tortával... Már engedelmet kérek, de meggyőződésem, hogy Dr. Placebo nem kuruzsló. Tegyünk egy próbát. Hozzátok elém ezt a Dr. Placebót. Király uram, láthatnám csak egy pillanatra szupertóniát? Hát, ha ennyire ragaszkodsz hozzá, behívhatom. Lesz itt mindjárt topolzékvás, meg hisztéria. Megsebzett anyatigrist könnyen megszelidíteni. Talán, ha énekelnék neki. Ez az, Belcanto. Tudod, amit a vérmedvéknek. Vérmedvéknek? Máshol is jártál már leánykérőben, fiam? Jaj, dehogy király uram. Az úton idefelé megtámadott bennünket 3 vérmedve, de Belcanto egy dallal úgy elkábította őket, hogy a végén még pacsit is adtak. Íme Szupertónia királykisasszony. Na, Belcanto, azt hiszem jól választottál. Üdvözöllek, kislányom. Ez itt Belcanto herceg. Talán, ha énekelnék neki. Belcanto herceg. Sejtem, ő is leánykérőbe jött. De én nem akarok férjhez menni! Nem akarok férjhez menni! Belcanto, kezdjed már! Régen várom pillanatot, drága szép szupertóniám, szívemhez szólt ez a kép, mint a sors a kezembe adott. Kérve könyörgök, jöjj hozzám. Száradjon le a sors kezed, ha egy képet adta néked. A fele királyság kéne, csak ezért a kezemet kéred. Nem akarok férjhez menni, nem akarok férjhez menni. A részek kérők itt szabálnak, sírva küldik őszatyámat. Nem kell nékem a pénz, a vagyon, drága szép szupertóniám, kenyéren, vízen is elélnék vélet, ha úgy akarod. Kérve könyörgök, nézd rám. Jól betanultad a rossz szöveget, no de hogy lennék én boldog? Mire véget ér az esküvő, már mind egyformák vagytok. Nem akarok férjhez menni, nem akarok férjhez menni. Minden este tárítunk, mert az asszony verdejű. Fazék mellett álljon, mert csak a férjen nagy menő. Nyugodj meg, kislányom, mindjárt fölhozzák, illetve jön a híres Placebo doktor. Torkig vagyok már a sok kotyvalékkal, egér faroklevessel, amivel az orvosok etetnek. Dr. Placebo. Kedves Placebo doktor. Köszönöm az eddigi szíves vendéglátást felségednek. Egészséges, kemény pricsen aludtam. A lumbágós derekamnak különösen jót tett. Egy kis adminisztrációs tévedés. És minek köszönhetem kiszabadulásomat? Belcanto herceg kezeskedett érted. Sosem felejtem el, amit a kis hugomért tett. Kedves Placebo doktor, most szupertóniáról van szó. Igen. Egyszer már kifejtettem a véleményem dr. Plagiumnak. Elismerem, első hallásra kissé szokatlan gyógymódot javasolok. Hasfájásra, fejfájásra megvan már a gyógyszer, a prisznic és a borogatás régi bevált módszer, de szupertónián nem segít, csak a kék habos torta. Veszélyes útra indul el, ki azt elébe hozza. Jöhet egy sárkány, jöhet az ármány, s vihog a dökkesejű. Hókusz, kezemice, nem használ-e bajra?
Ráoldosás tömjén füstje, csupán a szemedet harja, de szupertónián nem segít, csak a kék habos torta. Veszélyes útra indul el, ki azt elébe hozza. Szakadék balról, jobbról egy sziklas kacag a dökkesejű. Ne kelljen útra, ki bort vedel, és este lelke béna. A zsíros cupáktól neszesedett az artéria és véna, mert szupertónián nem segít, csak a kék habos torta. Veszélyes útra indul el, ki azt elébe hozza. Remeg a láb és remeg a kéz, homályos agyagban sunyít a pénz. Ki az, kiten rémít ennyi erő? Álljon most elő! Álljon most elő! Nos, uraim? Hát, én békés természetű vagyok, kérem szépen, hangyácskát se bántanék, hát még egy olyan aranyos kis dökkesejű. Hát kérem, én nagyon szívesen, máskor, de most éppen sárkányi tiszem van. Én vállalom, szupertóniáért mindent. Köszönöm, Belcanto. Mikor indultok? 13 napotok van rá. Pontos térképet adok az útról, mely furcsa és veszélyes országokon keresztül vezet a kék erdőbe. Ott megtaláljátok a kék habos tortát. Ne feledjétek, csak 13 nap. Különben megromlik. Uraim, mindenkit szívesen látok a búcsú ebéden. Belcanto herceg! Igen? Kérlek, vigyázz magadra. Ó, szupertónia. Búcsú ebéd lesz. Siessünk, jó Affect. Lord Affect, csak a potya zabáláson jár az eszed. Ez a Belcanto elhalásza az orrunk elől szupertóniát. Igen, de csak akkor, ha elhozza a tojtát. Éppen ezt kell megakadályoznunk. Gyere, nézzük meg először is azt a térképet. Annyi kérőmet kirúgtam már, annyi nyúl szívű naplopót, királyok, hercegek, grófok nem érezték nékem Mihály. Más lehet mégis Belcanto, meggyógyít majd engem Belcanto. Jól másoltam le a térképet, akkor már a Döhék földjén járunk. Ott hagyjuk a finom ebédet. De így sokkal előbb indultunk, mint Belcanto. Csak nem akarsz végigmenni ezen a veszélyes úton. Dehogy is! Semmi kedvem sárkányokkal szórakozni. Az a lényeg, hogy Belcanto herceg meg az a Pimasz Vibrato ne érjenek vissza 13 nap alatt. Oda nézz, hát ezen a fán, hát szaloncukrok meg nyalókák nőnek. Ne olyan hevesen. Van itt egy tábla. Nagy döhefája, hozzányúlni tilos. Egy szaloncukor egyenlő, egy hét börtön. Na és a nyalóka? Az nincs idején. Akkor jó, hát akkor én azt szedhetek nyalókát. De nem! Majd szed róla más. Kicsoda? Belcanto hercegék. Nem vetted észre az ebédnél, hogy az a Pimasz Vibrato mindjárt nekiesett az édességnek? Ha meglátja ezt a fát, biztosan teletömi magát. Dehogy tömj át a táblán, az áll, hogy... Nem állott semmi. Levesszük a táblát. Igen? Elbújunk, és ha Belcantoig szednek a fáról, rohanunk ahhoz a nagy döhéhez. És följelentjük, jó, följelentjük őket. Egy szem szaloncukor. Egy hét börtön. Nézd, Vibrato. Végre egy fa. Te, sejem hergyó legyek, ha az ott a fán nem szaloncukor. Tényleg, nézd, igazi békebeli kákásos nyalóka. Ezzel megtömöm a tarisztámat. Ez az. Állj, ezt ne csináld. Ez nagy döhefája. Bocsánat, kedves nagy döhe, ha kárt okoztunk volna... Nekem ugyan nem. Az